Van egy bandira. Mondjál neki valami szépet. Figyelj, kicsikét. Na mondja, drágám. Nagyon izgulsz rám, hozzá. Mit komel? Komellom a szonkád. Szonkád? Mit tudnál vele csinálni? Mit csinálja vele? Mit? Elvinném, helikopter volt, kezd rátenni. Erre keresheted, Mándi. Tudnál csinálni neki gyereket? Csinálok a négyet, ötöt. Miért? Ököt gyereke. Milyen gyerek lenne? Ököt gyereke. Hány születésű? 5. Ha nem több? Hanem több. Pakva egybe. Pakva együtt. Annyi neki. Mi szósznak? Szósznak. Az hova kell üdöznek? Kiskunfélegyházára? Kiskonyhó fele. Egy baktalórántházára? Megnyerném lotóval. Minden vissza. Milyen kocsival mennél? Bükábránya lenne. Helikopterva. Szépen beültetném, Nandi. Mennél baktalórántházára? Baktalóházna. Lecsatornám magunkat. Nandikám fekühanyja. Négy sej mélységre. Megyél ide. Elvinni. Na fekül le. Kemény csávó. Gomglus. Zonglu, not baszott csávó.